Szerintem a beatbox az egy elég ilyen megosztó kategória. Vagy nagyon szereted, vagy nagyon nem szereted. Szerintem a kettő között is vannak emberek, de inkább ez a két szélsőség van. Szerintem a beatbox az egy nagyon alulértékelt kategóriába sorolható, mert ahova fejlődött, eszméletlen durva hangokat, hangszíneket tudnak csinálni. A polifónikus hangok például nagyon-nagyon érdekesek, és ahogy látom, most itt van Stitch is, aki kifejezetten a polifóniára ment rá, és nagyon durva hangja van. Úgyhogy most véletlenszerűen kaptam 16 beatbox videót, és ez alapján kell eldönteni, hogy melyik a legjobb ezek közül. Írd meg kommentben, hogy ki az, aki nagyon-nagyon jó szerinted, és nagyon szívesen beszélek akár így külön megnézve őket is, mert én kifejezetten szeretem a beatboxot. És akkor kezdjük Stitch-el. Some days feel like misery. Some days it feels so pointless. Some days feel like it ain't for me. Some days feel like nothing. Feels like nothing. Mi az Isten ez a polifónia? Oké, hogy ezt... Mik ezek a hangok? Tehát jó ég. A polifónia ugye az, amikor egyszerre több hang szólal meg lényében, tehát ő egyszerre több hangot tud lényében kiadni, és eszméletlen, hogy szól. Feels like nothing. Feels like nothing. Eszméletlen. Feels like nothing. Oh, well, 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 well. Oh, well, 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 well. Oh, well, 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 well. Feels like nothing. Azt hinném, hogy ez kamu. Hogy ilyet ember nem adhat ki. Hogy? Nagyon durva. Nagyon-nagyon-nagyon durva, hogy lehet ilyen hangokat így kiadni, és elképzelni nem tudom, hogy hangképzésileg hogyan tud polifóniát bárki csinálni. Nyilván ennek van egy technikája, de elképzelni nem tudom. Ezek a hangok, nincsenek rajta olyan jellegű effektek, amik a hangját. Hát szerintem még reverb sincs rajta, mert ugye picit szengés szoktak, vagy talán még a mélyeket egy kicsit megemelik, de Feels like nothing. hogy lehet ilyen hangot kiadni? Nagyon-nagyon jó. Na, de nézzük meg Winget. Úgy emlékszem, hogy ő is elég jó. Olyan, mint hogyha egyszer két ember csinálná legalább. With the mob, Alhamdulillah, check you and me and do your job. Being is the name, and Baladit the chain. Na, ezen már van egy kis effekt, egy ilyen térbeli hatás, és azt szerintem nem a felvétel, hanem inkább utólag rárakva. Tryna for the watch, press it play Jane. With the pop, do I bought, check you and me, then do your bob. Being is the pain, then Baladit the pain. Tryna for the watch, press it play Jane. First of all, Ez nagyon király ez a rész.
annyira smooth, annyira ilyen dinamikus, annyira tiszta. Plain Jane. Milyen király ez az a perg, ez a snare. Nagyon sokat hozzárak az effekt, ami rajta van a hangján, az sokat hozzátesz, mert így egy kicsit ilyen kellemesebbé, és a hibákat kicsit jobban elrejti. Ilyen szempontból például a Stitchnek meg nagyon-nagyon nyers volt a felvétele. Ez nem feltétlenül jó vagy rossz, egy kicsit megnehezíti majd a döntésem, és nyilván technikailag is nagyon más a kettő. Ez nagyon király ez a rész. És ott a végén még a delay. Aha. Nekem Stitchnek a videója sokkal jobban tetszett. Maga a zene is jobban tetszett, illetve a technikás rész az sokkal jobban megragadott. Ott van egy kis libabőr, ahogy ezeket a A minőségben nem olyan jó, a felvétel minőségét tekintve, viszont ez a polifónia, ez nálam most nagyon-nagyon megy. Wingnek szerintem valószínűleg van ennél azért jobb videója is, úgyhogy Stitch mehet tovább. Na, Codfish és Shogo. Codfish-t, ha jól tudom, akkor nyert is már egyszer egy bajnokságot. Sok minden nem tudok róluk egyébként. Codfish-t volt időszak, amikor viszonylag aktívan követtem, mert ha jól emlékszem, hogy a Go-ban játék közben beatboxolt, és azokat szerettem, azokat a videókat. Utána, amikor megnyerte azt a bajnokságot, utána, mint hogyha eltűnt volna. És minthogyha nem tudta volna követni a többieket, mert ott egy kicsit szerintem lemaradt, de van egy hangszín, ami egyébként még nagyon jól működik. I walk a lonely road, the only road that I have ever known. Don't know where it goes, but it... És hogy változtatja a hangját, hogy énekel, és utána átmegy a basszusba, és így instant. Nagyon nehéz lehet. It's only me and I walk alone. I walk alone and I walk upright. My shadow haunts on the walls beside me. My shallow heart's the only thing that's beating. Milyen szépen szól. Time, wish on the thing on me. Until then I walk alone. Hogy lehet így váltani? I walk alone and I walk up. Ez a rész nem annyira tetszik, kicsit olyan túl nyersnek tűnik, és talán egy picit döcögős. Nekem ez a refrén egy picit elveszíti az érdeklődésemet, pedig eddig nagyon-nagyon jó volt, meg hát nyilván az eredeti zene is nagyon-nagyon jó. Szerintem ez nem volt egy jó döntés, ez a refrén.
I walk this empty street. Ez a On váltás. the boulevard of broken dreams. Wow. Where the city sleeps and I'm the only one and I walk. Már jobban működik. Ez nem annyira tetszik. I walk alone and I walk alone. Ez a mély basszus és hangja, ez nagyon-nagyon szépen szól, és valószínűleg ezért tudott nagyon nagyot menni, mert ezek a váltások, ezekben nagyon-nagyon erős Scott Fish, és eszméletlenül hogyan tud ugrálni ebben a két hangban, és tiszta marad a hangja. Eszméletlen. A refrén az nem annyira tetszett ebben a felvételben. Na nézzük Shogot, mert ő is nagyon-nagyon technikás, és neki is, ha jól emlékszem, akkor polifóniában nagyon erős, csak máshogy, mint Stitch. I don't give a fuck about a motherfucking po. I'ma pull up with a stick and hit your motherfucking dough. Hogy lehet? Ezt lehet, hogy sokszor fogom ma megmondani, hogy lehet ilyen hangot kiadni. Lehetetlen. Eszméletlen. Kicsit lassan építkezik. Hogy? Hova? I don't give a fuck about a motherfucking po. I'ma pull up with a stick and hit your motherfucking dough. Wow. Amikor már azt hinném, hogy nem tudja fokozni, akkor még rátesz 2-3 lapáttal. Ez a polifónia, vagy nem is tudom, hogy ez már micsoda, ez eszméletlen durva, hogy milyen tisztán szól, és mennyire dinamikusan tud ismétlődve megszólni, és nem hibázz el. Azért gondba is vagyok egy kicsit most, hogy kire szavazzak. Én ezt egy kicsit tovább hallgattam volna, mert ez inkább technikailag volt érdekes, Scott Fishnek meg inkább zeneileg volt érdekes, és ilyen szempontból nem is nagyon tudnék dönteni, mert Scott Fishnek ez a basszus és az ének hang közötti váltás is nagyon-nagyon érdekes, és nagyon izgalmas. Itt meg ez is micsoda? És valószínűleg Shogóra fogok emiatt szavazni. Zeneileg Scott Fish, talán a felvétel minőséges és sokkal szebb volt, viszont ez a polifónia engem nagyon meggyőzött. Napom és Hisz napom. Ő is, ha jól tudom, akkor zsűritag is volt valamelyik bajnokságon, és szerintem nyert is bajnokságot. És lehet hallani, azért a minőség az sokkal jobban meg van csinálva, tehát ez nem egy ilyen szobában felvett valami, hanem azért itt már egy szépen megszólaló stúdió munka. You can't roll like this, like. Itt egyszerre mennyi hang van? Ott vannak a dobok,
közben ott a basszus, és közben bocs, nem tudok ilyen hangokat kiadni, megközelítelek se. És van hozzá levegője. Ez a körlégzés, ha jól tudom, amit ők alkalmaznak, amit pontosan nem tudom, mit jelent, de nagyon fárasztó lehet az is, hogy közben figyelj arra, hogy a levegővel hogyan játsszál, hogy ne fogyj ki. Ez most a beszívja a levegőt? Wow. Mennyire dinamikus. Mi ez a basszus? Hogy lehet egyszerre ennyi hangot így kiadni? Ez egy felvétel. Get high. You can roll like this, like. Ó, most el van filterezve. Wow. Ez egy kézzene. Ez egy kézzene. Nagyon technikás, nagyon egészen más, hogy szól, mint az előző. Tökre jól látszik, hogy mindenkinek nagyon más a stílus, és mennyiféleképpen lehet beatboxolni, mennyiféle hangszín, hangképzés van. Ez is mennyire király volt. Fú, nézzük meg, ez egy top 16-os, ha jól láttam, videó. Itt is ott vannak az effektek. Akkor ő hisz. Aha. Nem annyira szeretem, amikor ilyen sok rajta a zengető, mert az nagyon ilyen, és nem tudom, hogy máshogy mondani, smooth-tel, ilyen folyóssá teszi az egészet. Ez egy csomó hibát amúgy el tud rejteni, és azt nem mondom, hogy csalás, de nagyon megszépíti valószínűleg az egésznek a hangzását, és egy kicsit tényleg olyan kellemesebbé és egységesebbé teszi. Ami nem feltétlen baj, de bizonyos összehasonlításban ez nem biztos, hogy mindig fair, mert a hibák takarása is szerintem, amit hogy nem takarása fontos lenne. Rainbow. Milyen szép ez a szinti hang. Wow, mennyire lágy, de mégis erőteljes. Wow. Most alatta van még egy basszus hang is. Na itt most például kicsit kételkednénk, és pont az effektek miatt kételkedem, mert hogy ha van rajta zengető, meg különböző effektek, akkor van-e valami olyan effekt még rajta, ami egy kicsit úgy megbusztolja a dolgokat.
mert ott alatta van egy ilyen szubos hang, egy ilyen mély hang. Ez nem tudom, hogy most ez tényleg az ő hangja lenne? Ez kurva jó ez a... Rainbow. Igen, a mély az azért erősen meg van busztolva, mert most itt lehet hallani, egy kicsit el is nyomja a többi frekvenciát a basszus. Ami nekem egy kicsit el is teszi a élményét. Rainbow. Ez a vége, ez szerintem nem azoknak szólt, aki elvezi úgymond a beatboxot, vagy azt keresi, hogy egy beatbox előadásban egy zenét hallgasson, hanem inkább ez a technikai részét akart bemutatni. Hát napom szerintem sokkal jobb volt. Itt az effektek, a basszusnak a megtolása az nekem egy picit visszavett a végső produktumból. Így a megítélés szempontjából egyébként nagyon szép hangszíneket hallhattunk, nagyon érdekesek voltak itt is a dobok, de szerintem napomnak a videója sokkal jobb volt. Most nyilván itt ezt a 2 videót nézzük, és nem azt nézzük, hogy kinek milyen munkássága van. Jó, úgyhogy szerintem napom lesz itt a győztes. Önmagával fog harcolni? Hát jó, akkor igazából és ezt a videót nem is tudjuk megnézni, úgyhogy mindenképp hát sajnos van ilyen. I see a red door and I want it painted black. No colors anymore, I want them to turn black. Olyan szempontból ez sem feltétlen fel, mert ez egy bajnokságon történik. Ez azért itt sokkal nagyobb stressz van. Ugye, tehát, hogy például egy stúdióban felvett beatbox, meg mondjuk egy bajnokság azért nem feltétlen ugyanaz. I see the girls walk by dressed in their summer clothes. I need to turn my head until my darkness goes. I want to paint it black.
Király ez az effekt. Úristen. Jézusom. De ez is elég beteg. De jó volt a váltás. Szép. Szép. Shout out to my boy Heat. Szép. Izgi volt egyébként, elég egységes volt így a felépítése. Tetszett, ez jó volt. És nem fogom külön megnézni a másik videót, mert kíváncsi lennék, hogy 2 évvel később egyébként mit csinált. Igazából mindenképp ő nyert volna, úgyhogy most legyen ez, hogy akkor ő jut tovább. Egyébként nem is tudtam nagyon hozzászólni, mert így technikailag érdekes volt, de nem tudnék megfogalmazni semmilyen olyan kritikát, amitől ez érdekes lenne. Király volt egyébként ez is. Nagyon érdekes váltások voltak benne, néha az ütemek is, ritmusok is nagyon érdekesen folytak át egyikből a másikba. Ha minden igaz, akkor most már a 4. döntő van. Így van. Tehát ezeket már hallottuk, úgyhogy nem fogom őket végig hallgatni, de bele-bele hallgatok. És most megint az van, hogy egy Stitch és az Alice, ha így kell mondani, akkor ez azért nem egy fair összehasonlítás. Hallgassunk bele Stitchbe. Ez véletlen hangokat tud. Ez is nagyon jó. Még minőségben is ugye nagyon máshogy szól a kettő, de Stitchnek ez a fajta stílusa és megszólalása nekem sokkal jobban tetszik. És megint a Napom és a polifónia. Napomnak nagyon erős ez a videója. Zeneileg is, hangzásilag is, és technikailag is. Ettől mindig kiráz a hideg pozitív értelemben, hogy ezt a hangot meghallom, és így wow. Hogy döntsek? A Napomot fogom választani, de csak azért, mert zeneileg érdekesebb. Shogo-nak inkább ez a polifóniája nagyon-nagyon érdekes, viszont én hallgattam volna még, vagy vártam volna egy csúcspontot, és csak ezért Napom, de egyébként kb. Lehetetlen dönteni. A döntő. Mennyire unfair döntés. Azért itt is búztalva van a mély.
You can roll like this, like. Nagyon erős. Feels like nothing. Don't. Nem tudnék dönteni. Nem tudok dönteni. Szünet. Segítsetek eldönteni. Kommentekbe írjátok meg, hogy szerintetek kinek és miért kellene győzni. Nagyon-nagyon nehézen. Nem tudnék választani, mert nagyon-nagyon más a kettő, és mind a kettő iszonyú jó, úgyhogy írjátok meg kommentbe, hogy melyik lenne a jobb. Fogok most választani, de mind a kettő lehetne a győztes. Doppergi és én Stitch-t fogom választani győztesként. Elmondtam az érveket, ellenérveket, nem tudok hozzáfűzni semmit. Úgyhogy, ha vannak olyan videók, amiket szerintetek érdemes megnéznem, akkor nyugodtan küldjétek be a kommentekbe, és nagyon szívesen ránézek, vagy csatlakozzatok be a Discord szerverünkre, és akkor ott is tudtok adni ötleteket, videókat, zenéket, amiket érdemes meghallgatni, megnézni, reagálni rá. Úgyhogy, ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, iratkozz fel, és a következő videóban találkozunk.